a dalaink. És igazából az a helyzet, hogy mi visszamenekültünk a színpadra. Mert nekünk mindig ez a hely volt az, ami, hogyha másnaposak voltunk mondjuk, akkor nem bejöttünk. Hogyha betegek voltunk, akkor itt ugráltunk. Ha betegek voltunk, itt ugráltuk ki magunkat, hogyha összereztünk előző napig, mindig kinékültünk. Ez volt az a hely. És nekünk nem volt más utunk, nekünk nem volt más választásunk, csak hogy ide feljöjjünk erre a helyre. De köszönöm. De mivel ő elment, és sajnos elvitte a hangját is magával, ami most már csak CD-ken, kazettákon, meg DVD-ken él. Ezért ahhoz, hogy ezt a 23 évet mi megfelelőképpen, a dalokat megfelelőképpen tudjuk nektek előadni, ezért kellett nekünk valaki, egy hang, egy barát. És valójában, komolyan mondom, nagyon fontos kérdés az, hogy mi, akik a színpadon állunk jó néhány éve vagy 5 éve, de egy olyan valakit hívjunk ide, aki cipő után mondjuk nagyon nehéz, hogy itt valaki álljon mellettem, de akivel nem kell azért úgy újra ismerkedni. És tudom, hogy mindenkinek van múltja, mert nincs múlt nélküli ember ebben a világban. Neki is van múltja, nekünk is van múltunk. De nem kellett egymás előtt magyarázkodnunk a próbákon. Azt hiszem, hogy egész jól kiegészítjük egymást. Nem egy cipőpótlékot kerestünk, bocsánatot. A pillanat is, hogy most egy pótlékot az embert nem kívánunk pótolni, hanem egy olyan barátot, aki a barátságát, a hangját és egy kicsit a lelkét is adja ebbe a produkcióba ma este. Neki nagyon-nagyon nehéz a feladata. És hogyha még együtt nem segítünk neki, ez egy nagyon hálátlan feladat lesz. De én bízom benne, hogy ti ezen a napon át segítitek őt és minket is az első lépéseken. Mert mi másfél szintjelenként minket a színpadon. És még egy számomra misztikus adalék, ennek az embernek a születésnapja február 23-ára esik, amikor a zenekar megalakul. Siposai Tamásnak hívják. Köszönöm szépen a bizalmat, köszönöm szépen, hogy akkora megtiszteltetésben részesítettek engem, ahhoz tudjuk, hogy engem választottak. És köszönöm, hogy Boros Csabában egy Cicero veszett el, és nem tudom, Csabikám, emlékszel-e pár nappal ezelőtt mit mondtál nekem, amikor szóba került az első közös bulink, hogy hát bizony, elképzelhető, hogy neked hátulról egy rizsszem sem kerül majd föl. Annyira beleszel egy kicsit. Hoztam neked rizset. Mit szólnál, hogyha most bepróbálnál? Szeretném, hogy a közönség megforduljon ezt komolyan, mert ez egy igazi teszt. Vagy majd később megoldjuk? Vagy majd az öltözőben. Ti pedig gyertek, közelebb! Gyere, közelebb!
Thank you.